Sok szeretettel köszöntök mindenkit a Mobil Arena YouTube csatornáján. Ebben a videóban szeretnék nektek mutatni 10 olyan Samsung trükköt, amivel a Galaxy okostelefonok használhatóságát egy kicsit könnyebbé teszitek, egy kicsit személyre szabhatóvá teszitek, és hát ugye ennek azért van értelme, mert a Samsungnak a hosszú szoftveres frissítése miatt a legtöbb Galaxy telefonon nagyjából ugyanaz a One UI fut, és ezért aztán érdemes bemutatni, hogy ezt a One UI-t hogyan tudod úgy egy picit módosítani, hogy komfortosabb legyen a készülék használata. Szóval jöjjön 10 ilyen trükk. Értesítési előzmények. Ha veled is előfordul, hogy vannak értesítéseid, amik most nekem ugye nincsenek, de ugye véletlenül eltekerted őket, miközben szeretted volna őket megnézni, akkor van lehetőség arra, hogy utólag megnézd ezeket, be kell menjél a beállítások menübe, és ezen belül pedig van egy ilyen, hogy értesítések, és az értesítéseken belül pedig találsz ilyet, hogy további beállítások, és azon belül pedig van egy értesítési előzmények, ezt be kell kapcsoljad, és ha be van kapcsolva, akkor látod az előzőekben feldobált értesítéseidet 24 órán keresztül, akkor is, hogyha azokat a főképernyőről véletlenül eltakarítottad. Akkumulátorvédelem. Ismét a beállítások menüpontban vagyunk. Itt, hogyha belemegyünk az akkumulátor beállításokba, akkor fogunk találni egy ilyet, hogy akkumulátorvédelem. Ezt ugye be lehet kapcsolni. Ha alapszinten van, az azt jelenti, hogy a töltés 100%-ra megy, de utána kikapcsol a töltés, és visszaesik 95%-ra az akkumulátorok, újra bekapcsol. Ha ezt akarod egy kicsit nyomkorászni, akkor be tudod állítani te magad is, hogy mi legyen az akkumulátor szint, amíg a töltés megtörténik. Ezen kívül pedig van egy adaptív védelem, amit hogyha bekapcsolsz, akkor 80%-ig tölt éjszaka az akkumulátorod, és a felkelésed előtti időszakban tölti csak fel magát 100%-ra, ezzel jelentősen ki lehet tolni az akkumulátor élettartamát. A fényerőcsúszka állandó láthatósága. Ugye az van az új Samsung One UI-nál, hogy ha innen gördíted le az értesítési függönyt, akkor a gyors beállításokhoz jutsz, ha pedig innen, akkor pedig ugye az értesítésekhez. Ha itt megnyomod a kis ceruza ikont, akkor látod, hogy ezeket tudod módosítani, ezeket a különböző paneleket, de hogyha ugye te azt választod, hogy egyszerre látszódjon az összes értesítés és a gyorsbeállítás panel is, akkor viszont a brightness control, tehát a kijelző fényerősségét, azt hát vagy úgy állítod, hogy csak akkor látszódjon, ha még egyszer lehúzod, vagy pedig úgy is tudod állítani, hogy mindig látszódjon, tehát nem kell még egyszer lehúznod az értesítési panelt annak érdekében, hogy elérd a fényerőállítás lehetőségét. Ha neked is problémád az, hogy amikor mondjuk egy Bluetooth hangfalra küldesz zenét, akkor bepittyögnek az értesítések, akkor arra van egy tök jó megoldás. Ez itt szintén a beállításokon belül van, a hangok és rezgés menüponton belül, ezen belül pedig van egy ilyen, hogy külön alkalmazás hang, erre kell rányomnod, ezt ugye be kell kapcsolnod, és amikor ezt bekapcsoltad, akkor ki tudod választani azokat az alkalmazásokat, mondjuk a YouTube Musicot, amik külön alkalmazás hangként működnek, és meg tudod mondani, hogy ez az alkalmazás, ez melyik eszközre küldje ki a hangot, a telefonon szólaljon meg, vagy egy Bluetooth eszköz segítségével. Ennek ugye az az előnye, hogy amikor mondjuk parti van és zenét hallgattok a telefonodról egy Bluetooth hangszóron keresztül, akkor az összes további értesítés hangok azok nem a Bluetooth hangszóron fognak megszólalni, hanem a telefonon. A Samsung alapból virtuális memóriát foglal le a tárhelyből, ebben az a kicsit szórakoztató, hogy a gyorsabb telefonokon, mint az is, ami a kezemben van, ez néha akár lassíthatja is a rendszert, tehát nézzük meg, hogy hol lehet ezt kikapcsolni. Ha beállításokon belül vagy, és az eszközkarbantartáson mész bele, azon belül pedig megnyomod a memóriát, akkor megnézi, hogy mi a helyzet, és ebben az esetben itt alul találsz egy RAM Plus nevű extra funkciót, amit hogyha megnyomsz, akkor teljesen ki is lehet kapcsolni, vagy be lehet állítani, hogy mennyi virtuális memóriát allokáljon a rendszer. Nyilván, hogyha neked a telefonod olyan, amiben alapból kevés a RAM, akkor ide érdemes bekapcsolni dolgokat, ha viszont egy csúcskategória Samsungod van, akkor erre alapvetően nincsen szükséged, és ezzel egy picit tudod gyorsítani a rendszert is, ha kikapcsolod. Sokan nem tudják, hogy nem kell a bekapcsoló gombot nyomogatni ahhoz, hogy megnézd, hogy mi történt a távollétedbe és feléleszd a kijelzőt, hanem erre van más megoldás is. Ha bemész a beállításokba, és azon belül a speciális funkciókba, akkor azon belül is találsz egy ilyet, hogy mozdulatok és gesztusok. Ha ezt megnyomod, akkor pedig van egy ilyen gomb, hogy felemeléssel való felébresztés, illetve van egy olyan gomb is, hogy dupla kattintással való felébresztés és dupla kattintással való altatás. Ha például ezt bekapcsolod, akkor utána meg tudod azt csinálni, hogy lezárod a kijelzőt ezzel a mozdulattal, és ezzel dupla kattintással elsötéteded, és ha nincs Always On kijelzésed bekapcsolva, de mégis szeretnéd tudni, hogy mi újság, akkor elég csak megemelned a telefont, és már is feljön az Always On kijelzés, és látod az értesítéseidet.
Talán nem mindenki tudja, hogy az oldalsó gombra is ki lehet osztani különböző parancsokat. Ezt is a beállításokon belül a speciális funkciókba találod meg. Itt az oldalsó gomb menüpontra, hogyha bemész, és kettős, illetve hosszú megnyomáshoz tudsz mindenféle funkciókat hozzáadni. Ezzel például, ha kettő megnyomást használsz, akkor alvó állapotból is el tudod nézni a kamerát, ha pedig hosszan megnyomod, akkor pedig hát ugye a Bixby-t vagy a Google-nek az asszisztensét tudod elindítani. És a Samsungon alapból ki van kapcsolva a Dolby Atmos, ami hát ugye nem csak zenéhez jó, hanem filmnézéshez is. Ha szeretnéd visszakapcsolni, hogy jobb legyen a hangminősége a készülékednek, akár kihangosított állapotban is, akkor a beállításkon belül a hangok és vibráció menüpontba lépsz be, és ezen belül pedig van hangminőség és effektusok menüpont, itt pedig be tudod kapcsolni a Dolby Atmos-t, és még az equalizert is tudod hozzá egy kicsit nyeztetni, és ezzel ugye nem csak a zenehallgatásnak lesz jobb egy kicsit a hangminőségem, sokkal teltebb, térbeli hangzást adnak a videó lejátszásnál is a Samsung készülékek. Ha olyan helyen tartózkodsz, vagy használod a készüléket, ahol a Wi-Fi jel adott esetben nem túl acélos, és ez mindig zavar akkor, amikor éppen valamit megnéznél, és az megdöccen, meg kell várni, míg megint lesz mobilhálózat, akkor viszont javaslom, hogy nézd meg a beállításokon belül a kapcsolatok menüpontot, azon belül nézd meg a Wi-Fi menüpontot, lépje bele nyugodtan, és itt fönn van egy ilyen 3 gombos hamburger menü, ezen belül be lehet kapcsolni az intelligens Wi-Fi-t, aminél, hogyha bekapcsolod, hogy automatikusan váltson mobiladatra, akkor, hogyha a Wi-Fi egy gyenge lesz, akkor a készüléked magától megkeresi a mobilhálózatot, és anélkül vált arra, hogy neked megszakadna a böngészési vagy streamelési élményed. Ha sokszor használnál osztott kijelzős nézetet, de nem akarsz mindig mindenféle menüpontokba bemenni ennek érdekébe, akkor hogyha bemész ide a speciális funkciók közé ismét a beállításokba, és bemész a multi-windowba, akkor be tudod kapcsolni ezt a két felső menüpontot, és ennek az az eredménye, hogyha innen felhúzod, vagy lehúzod az ujjadat, akkor te állítod be, hogy az az alkalmazás, amiben éppen vagy, az mekkora méretben legyen egy ablakos alkalmazás, és akkor természetesen ugye azt az ablakot így tudod mozgatni. Ha pedig itt rákattintasz erre a kis nyírra, akkor be tudod zárni a lebegő ablakot, vagy vissza tudod nyitni teljes kijelzősre, és akkor ugyanúgy működik, mint ahogy eddig megszoktad. És akkor egy plusz egy trükként hadd mutassak még valamit, hogyha belépsz a beállításokon belül a kapcsolatok közé, akkor ezen belül van további kapcsolatbeállítások itt alul, és itt, hogyha kikapcsolod a nyomtatást, itt ugye feldobálja azokat a nyomtatási funkciókat, amiket támogat, de ha mind kikapcsolod, illetve kikapcsolod a közeli eszközök állandó keresését, akkor ezzel a tapasztalatok szerint 5-8%-kal meg tudod növelni az üzemidődet. Ez volt tehát 10, illetve összesen 10+1 apró trükk, amivel a Galaxy One UI bizonyos beállításainak a segítségével komfortosabbá teheted a Samsung okostelefonod használatát. Remélem, hogy tudtam újat, és remélem, hogy tudtam hasznosat mutatni ebben a videóban. Ha úgy érzed, hogy még szeretnél látni hasonló videókat ezen a csatornán, akkor egyrészt írd be komment folyamba, hogy úgy gondoltad, hogy ez hasznos, és szívesen néznél még ilyesmit. Ha pedig nem csak úgy gondolod, hanem igazából el is várnád tőlünk ezt, akkor nyomd meg a feliratkozás gombot, ha még nem lennél feliratkozva. Mindenki másnak, és annak is, aki még nincs feliratkozva, nagyon-nagyon nagy szeretettel köszönöm szépen a kitüntető figyelmet, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Addig is minden jót kívánok, sziasztok!